Mi nekünk nagy örömünkre, mert hogy a zenekarból senki nem dohányzik. Betiltották a dohányzásra különböző kocsmákba, éttermekben, mert játszunk mindenfelé. Hát kb. 10-15 évig muszáj volt hatalmas cigarettafüstökben játszanunk, azonban tavaly januártól már kulturáltabb körülmények között tehetjük a muzsikálást, és hát ennek emlékére most eljátszok a Hamvadó cigaretta részét. Nyugszik a tánca, a